Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel. Mi van vele, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mit gondol rólatok, és mit érez irántatok. Érez-e még egyáltalán valamit? Benne vagytok-e még a gondolataiban? Úgyhogy ezt nézzük meg, és hozzá is kezdünk. Tehát a kérdés az, hogy mi újság ezzel az Excel, mi van vele, mi történik, mi zajlik az életében. Erre kérdeznék rá, hogy mi az, amit róla most meg lehet tudni, mindenféle dolog. Mi történik? Hát úgy tűnik, hogy nagy nehézségnek és akadálynak éli meg akár egy hazug szerelmet, vagy azt, hogy ő saját maga a gondolataiban próbálja hazugnak minősíteni egy szerelmet. Lehet, hogy ez rátok vonatkozik, egy érzést, lehet, hogy másra, de minden esetre szembe kerül saját magával a gondolataiban, hogy benne a kitartás legyen erősebb, vagy ez a nagyon erős, akár hazugnak nevezett, de ugye lehet nagyon erős szerelem vagy érzés is, ami megakadályozza őt valamiben, de megnézzük, hogy miben akadályozza őt ez az érzés, mi az, amiben őt megakadályozza véleménye szerint. Hát például megakadályozhatja a munkájában. Megakadályozhatja abban, hogy megújuljon a mindennapjaiban, de hogy új munkát keressen, hogy új ötletei legyenek a munkával kapcsolatosan, és ezen is agyalhat sokat, hogy ez a mi érzés, ez őt akadályozza. Na, nézzük még itt ezt a hamisságot, hogy itt ez mit jelent a hamisság. Hát, itt lehetséges, arról van szó, hogy esetleg a kettőtök elválása, a kettőtök kapcsolatának a vége, azt próbálja magában úgy beállítani, hogy az egy nagyon szerencsés fordulat volt, vagy reméli azt, hogy te is így éled meg, és ő ezen gondolkodik, ugyanakkor meg ott van, mint mondtam, az a kettőség, hogy de lehet, hogy mégis jobb lett volna választani. Vagy esetleg arról is lehet szó, hogyha neki most van egy meglévő kapcsolata, hogy annak a kapcsolatnak a befejezése, hát az nem lenne jó, mert hogy ő ahhoz ragaszkodik. És akkor így jelenik meg ez a hamisság, amivel ő áltatja magát, amivel becsapja magát, ami nem igazán jó irányba viszi őt. Hát így össze-vissza vannak a gondolatai, leginkább azért, úgy látom, mert ő nem akar ezzel szembesülni. Ezt nehézségnek éli meg, akadálynak, őt akadályozó tényezőnek, és nem fogadja el azt, hogy az van. Na, megnézzük akkor, hogy ebben te hogy vagy jelen. Tehát a kérdés az, hogy a néző hogyan gondol ez az ex a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak ennek az ex-nek a nézővel kapcsolatban. Mit gondol róla? Hát nagyon értékesnek gondol, viszont az is lehet, hogy túlságosan
túlságosan is elmélyültnek gondol téged, tehát úgy értem, aki túlságosan mély gondolatai vannak, és ez ő szerinte nagyon is rossz irány, ez elvisz téged valami rossz irányba, és még a veled kapcsolatos gondolatainál itt van ez a félelem és féltékenység, tehát hogy az is lehetséges, hogy ő úgy éli meg, hogyha ő veled kezdene, akkor itt az nem lenne neki anyagi szinten jó. De megnézzük, hogy akkor ez a féltékenység mit jelent. Vagy lehet, hogy te rólad gondolja azt, hogy rossz hatással vagy rá anyagilag. Hát, igazából azt gondolom, hogy itt a félelem az abból ered, hogy ő neki olyan berögzött dolgai vannak, vagy berögzött gondolatai vannak veled kapcsolatosan, hogy hiába vagy te értékes, ő mégsem tudja kivenni belőle ezt az értéket. Tehát a kettőtök kapcsolatából, vagy belőled, amit ő lát benned, azt ő nem tudja megfogni, nem tudja, hogy hogyan nyúljon hozzá, hogy ebből ő kapjon valamit. Na nézzük itt a kevés pénzt. Bizony, nagyon-nagyon fontos vagy számára, ez biztos. És lehetséges, hogy ő azt is tudja, hogy amit az előbb is mondtam, hogy ő nem tudja, hogy hogyan forduljon feléd, hogy ő neki ebből, hát úgy értem a hasznát, hogy ő ebből jól jöjjön ki, tehát hogy így fejlődés szempontjából úgy megérje neki, mert úgy látszik, hogy a kommunikációtokban, vagy amit ő mond, vagy ahogy te gondolod, abban hát nagy eltérés van köztetek, és emiatt ő nem tudja azt kivenni a kettőtök kapcsolatából, amit ő valójában érez, vagyis vagy lát, gondol. Tehát, hogy így azért van középen a veszteséglapja, hogy hiába értékesnek gondol téged, hiába gondolja azt, hogy nagy a te pozitivitásod, de ő nem tudja, nem képes arra, hogy ezt valahogyan úgy fogja meg, úgy nyúljon hozzá, hogy ebből jól jöjjön ki, hanem olyan, mint amikor minden félre megy, minden félre sikerül. Igen, de itt ez akkor szokott történni, amikor az ember magát lebecsüli, alábecsüli, és akkor így félre sikerül, és még az a dolog is, ami jó lehetne, azt sem tudja jól megcsinálni. Na megnézzük, hogy akkor milyen érzések vannak ebben az ex-ben a néző iránt, mit érez az ex a nézővel kapcsolatosan, mit érez a néző iránt ez az ex. Hát láthatóan ilyen áhítatot érez, áhítatszerű ez, amit én érzékelek itt. Tehát olyan, mintha ilyen felmagasztalna, piedesztára emelne, olyan nagyon-nagyon magasra emelne téged, és ő magát meg nagyon lehúzná, és azt gondolja, hogyha ő hozzád közeledne, azt érzékeli pontosabban, hogyha ő hozzád közeledne, akkor te a benned lévő hatalmas értékeket ő maga is ő maga megsemmisíteni, igen, így jó. Na nézzük a tolvajt, hogy mi ez itt. Mi ez a tolvaj itt?
nagyon vágyna az, hogy gyakrabban találkozzatok, vagy találkozzatok egyáltalán, ugyanakkor láthatóan nem, nem, nem jön össze. Egyeseknél az is lehet, hogy arra is vágyik, hogy közös munkátok legyen, vagy a munkahelyen többet találkozzatok. Ez is lehetséges, nézzük a betegséget. Hát továbbra is ezt a nagyon nagy áhítatot érzem itt, tehát ahogyan így, hát ilyen tátott szájjal néz, tehát azt érzékelem így folyamatosan, kitátom a számat, tehát hogy így úgy bámul rá, tehát így ilyen őrült, nagyon-nagyon felnéz rád valamiért, és itt ezzel a betegséggel, hát nem csak a testi vágya van meg, hanem úgy általában véve az egész lényed az, ami lenyűgözi őt. Igen, így ez jó ez a kifejezés, hogy lenyűgözöd őt. Egész egyszerűen úgy hatsz rá, lenyűgöző erővel hatsz rá, és talán mondom, még lehetséges, hogy úgy szeretne veled akár gyakrabban találkozni, vagy munka kapcsán találkozni, de megnézzük akkor, hogy lesz ebből valami, tehát mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, erre vagyok kíváncsi, mire számíthat az 1-2 hétben. Itt úgy tűnik, hogy lesz megújulás, lesz új kezdet, lesz új dolgok mindenképpen, legalábbis kommunikáció szintjén biztos, hogy elindulnak már új szokásrendszerek, azok, amelyek már egy újfajta kapcsolatot feltételeznek, vagy indítanak el nálatok. Megnézzük akkor itt a gyermeket, hogy mi az az újfajta kapcsolódás. Hát itt nagyon erős a vágy és a szenvedély. Na, megnézzük az utazást, hogy itt fizikai szinten mi nyilvánul meg. Meg is rémiszti őt valójában ez az őrült nagy vágyakozás, amit irántad érez, de ez kell ahhoz, hogy ő átalakuljon. Ez kell ahhoz, hogy ő egy hatalmas változáson menjen keresztül. Valamelyik nap beszéltem arról, hogy egy a lélek sötét éjszakájában akkor meséltem arról, hogy le kell menni a szenvedés mély bugyrába ahhoz, hogy ilyen nagy változások megtörténjenek, és ehhez nagyon fontos az érzelem, csak akkor tud megtörténni, hogyha valami őrült nagy inspiráció van a másik személyében. A párkapcsolatok zöme ezért jön létre, hogy inspiráljuk a másikat arra, hogy változzon, hogy megváltoztassa a saját nézőpontját, és nem úgy, hogy mi elmondjuk neki, ezt ő pontosan fogja tudni, illetve mindenkinek a saját égi segítője mutatja az utat, és nekünk nem kell elmondani, hogy mit kell a másiknak csinálni, csak bízni kell abban, hogy ennek az exnek az ő égi segítője azt a gondolatokat és azokat a mintákat hozza felszínre benne, amin neki változtatni kell, és nem mi mondjuk meg, hogy neki mit kell látni a másik személyben, akivel kapcsolatban esetleg változás kell, vagy saját magában. Mi annyit tudunk tenni, hogy azt mondjuk ennek az exnek, hogy figyelj, én hozzám, te akkor gyere, hogyha ezt meg ezt már meg tudod érten tenni. Ha nem tudod megtenni, akkor még nem vagy kész arra, hogy nem érdemelsz meg engem.
egész egyszerűen nem érdemel meg engem. És amíg idáig eljutunk, az nekünk is nagyon nagy út, de ez lesz az ő számára ez a nagy ösztönzés. És akármennyire is félünk ettől, hogy ezt így meglépjük, ugye ezt hívják a határ meghúzásnak, ez segíti őt abban. Ez kell neki, hogy ő megélje a lélek sötét éjszakáját, és lemenjen a mélységekbe. És ezt az ellentmondást kell magunkban elfogadni, illetve azt, hogy ezt mindent irányítanak az égiek, segítenek, támogatnak, és mi ne akarjunk közbeavatkozni a kis halandó gondolkodásunkkal. És itt erre lehet számítani, úgyhogy kívánom, hogy minél több őtöknek sikerüljön ilyen módon támogatni ezt az exet, hiszen neki nagyon-nagyon fontos lenne az, hogy ezen keresztül menjen. Nagyon-nagyon fontos lenne az, hogy ezt ő meglépje. Itt van az utazás, az egy fizikai változást is jelöl, tehát a fizikai síkon történő átalakulást is mutat így az utazás, halál kombinációja. Nem azt jelenti, hogy meghal, hanem a lélek mélységeiben bekövetkező változás, szemléletváltozás, nézőpontváltás, megérti azokat a félelmeit, ami visszatartotta őt eddig a vágyaitól, és ez mind-mind lehetséges a következő 1-2 hétben, hiszen az égi energiák is erre ösztönöznek bennünket, és ennek lehettek tanúi, hogyha figyelitek az ő változását, és az is, hogy ő benne hatalmas a vágy, még akkor is, ha esetleg erről nem beszél, akkor is fontos tudni, hogy ő benne nagyon erős az irántatok való vágyakozás. Lehet, hogy letagadja, hiszen itt van a hamisság, ami azt jelenti, hogy ő ez ellen ezt így elmismásolja, elsémlizi, de a lényeg az, hogy mi magunk tudjuk azt, hogy mi történik valójában, érzékeljük a másikat, és mi visszafogjuk magunkat, és ne akarjunk olyanba bele szólni, bele lépni, ami nem a mi dolgunk, ami nem a mi hatáskörünk, és amit még fontosnak tartok elmondani, hogy nagyon fontos az, hogy ne negatív érzéseket tápláljunk magunkban. Ne legyen bennünk félelem, ne legyen bennünk harag, düh, indulat, irigység senki iránt. Ugyanis ez minket húz le. Ezért, hogyha ilyen érzések vannak bennünk, akkor nem fog fejlődni egyetlen kapcsolatunk sem. Csak azzal tudunk, hogyha valódi pozitív, és nem itt az álpozitívumokról beszélek, hogy jaj, én olyan pozitív vagyok, nem, ez a duma része. És az elménk, az egónk, az emberi intelligenciánk, az tudja, hogy hazudunk. És ő nem fogja ezt megengedni, hogy a hazugságunkat erre használjuk. Ahogy a teremtő is tudja, hogy mikor hazudunk és mikor mondunk igazat, úgyhogy nagyon fontos lenne, hogyha észrevesszük magunkat azt, hogy valakiről rosszat gondolunk, vagy valakire irigykedve gondolunk, akkor azt mondjuk, hogy nem, én ezt nem akarom, én másképp szeretnék élni. És ennyi az egész. Szóval így tudnátok őnek is segíteni, mert ő egy ilyen nehéz időszakot fog megélni veletek együtt, vagy konkrétan fizikai síkon is megélve, vagy lelki kapcsolódásban, úgyhogy én azt szeretném, hogy minél több mindenki megtapasztalja ezt a jót, amit itt a szerelmes nőnek a jelenléte sejtett, hogy itt azért nagy lehetőségek is vannak ebben a kapcsolódásban, de nehéz út vezet oda. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek ezt a videót, és köszönöm a lájkokat, meg a feliratkozást, ha még nem vagy feliratkozva, a kommenteket is, és a leírásban megtaláljátok mindazt, ami az elérhetőségemet, ahol tudtok keresni,
ahol így meg tudjuk nézni, meg tudjuk beszélni azt, hogy mi történik, illetve hogy miért nem haladnak előre a dolgok, annak ellenére például, hogy már nagyon sok önismereti kurzuson, képzésen voltál, mégsem jutsz előbbre, ezeket mind-mind át tudjuk beszélni. Ennek is ott van a leírásban az elérhetősége, de mint mondtam, ha rám írtok, akkor az is megfelel. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok, amíg nem találkozunk újra. Sziasztok!